Sziasztok! A mai videóban ezt a cuki kis labdát fogjuk elkészíteni. Hogyha te is szeretnéd elkészíteni, és neked is tetszik, akkor gyere és tarts velem! Kezdjünk is hozzá, amire szükségünk lesz. Egy sötétkék fonál, és egy világos kék, és egy olló, gondolom azt úgy mindenkinek, és ehhez pedig egy 2,5 mm-es horgolótűt fogok most jelenleg használni, mert ez egy Catania fonál. A Catania fonálnak az a jellemzője, hogy ha nagyon erősre szeretnék valamit horgolni, akkor 1,5-1,75-össel érdemes horgolni. Hogyha picit olyan középméretű, olyan teljesen normális, akkor egy 2 mm-es horgolótűvel, és egyébként meg 2,5-3,5 mm-ig el lehet menni a horgolótűkkel, és még akkor is teljesen jó az, amit alkotni fog. Amire szükségünk lesz, én már előre készítettem, készíteni fogunk egy 6 szög alapot, és bocsánat, ez egy 5 szög alap, és egy 6 szög alapot. Mind a kettőnek 6-6 sora lesz, és különböző alakot fog kiadni, ez attól fog számítani, hogy hány darab rövid pálcával fogjuk kezdeni varázsgyűrűben. Kezdjük először a világos kékkel, ott 5 szöget fogunk kapni, tehát 5 darab rövid pálcát fogunk készíteni varázsgyűrűben. Oké, szóval elkészült az első láncszem, és ezután belemegyek még, és készítek 4 darab rövid pálcát. 1, 2, 3, 4, és most pedig összekapcsoljuk az elét a hátuljával. Ide teszünk bele, összekapcsoljuk az elét és a hátulját, így. És teszünk bele egy rövid pálcát. Ezután minden egyes szembe dupla rövid pálcát fogunk készíteni, tehát az azt jelenti, hogy minden szembe duplát. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, és 9-10 az utolsó kettő a láncszembe. Ezután beleteszem a jelölőt, ide rögtön az első láncszembe készítek egy darab rövid pálcát, és ide rögtön bele is teszem a jelölőt, mert ez volt a második sorunk. Itt most 10 darab rövid pálcánk volt, most jöjjön a harmadik sor. A harmadik sorban úgy fogjuk folytatni, hogy egy rövid pálca, a mellette lévőben pedig egy dupla. 1, 2, megint egy rövid pálca, a mellette lévőben pedig egy dupla. Megint egy rövid pálca, és egy dupla. Ismét egy rövid pálca, és a mellette lévőben pedig egy dupla. Megint egy rövid pálca, és megint ez utolsóban egy dupla. Ez volt a harmadik sorunk, és a harmadik sor végére összesen 15 darab rövid pálcánknak kell lennie, és így kell, hogy kinézzen. Szóval most így elkezd kicsit ilyen ötszög formára alakulódni. Még nem annyira látványos, de azért már kezdődik. Ezután jöjjön a negyedik sor, itt minden második szembe fogunk dupla rövid pálcát készíteni. Megcsinálom az első rövid pálcát, áthúzom rögtön az első láncszemen. Egy rövid pálca, még egy rövid pálca, majd a mellette lévőbe teszünk egy duplát. Aztán megint jön egy rövid pálca, még egy rövid pálca, és utána legyen egy dupla.
megint jön egy rövid pálca, még egy rövid pálca, és egy dupla. Ezután megint egy rövid pálca, még egy rövid pálca, és egy dupla. Egy, kettő, és a végére egy rövid pálca, még egy rövid pálca, és egy utolsó dupla, bocsánat. Ez volt a negyedik sorunk, a negyedik sor végére 20 darab rövid pálcánknak kell lenni, 5x4 20 darab. Megint átmegyek az elsőn egy rövid pálcával, majd a jelölőt visszahúzom. Ez lesz az ötödik sor, itt minden harmadik után fogunk duplát rakni, és a végére pedig 25 rövid pálcánknak kell lenni. Szóval 1, 2, és ide a harmadikba rögtön jön egy dupla. Nem, várjunk csak, rosszul mondom. Ez a harmadik volt, és ide jön egy dupla. Igen, mert hogy az elsőbe tettük a jelölőt. Oké. Akkor 3 rövid pálca, 1, 2, 3, és egy dupla. Aztán megint jön 3 rövid pálca, 1, 2, 3, és végül egy dupla. Megint jön 3 rövid pálca, 1, 2, 3, és egy dupla. És végül megint jön 3 rövid pálca és egy dupla. Egy dupla. Ez volt az ötödik sorunk, és ennek az ötödik sornak a végére 25 darab rövid pálcánknak kell, hogy legyen. És most pedig megyünk tovább. Jön a hatodik sor. Az elsőben megint készítek egy rövid pálcát, áthúzom túloldalra a jelölőt, és itt most minden negyedik után fogunk egy dupla rövid pálcát tenni. Szóval ez volt az első, második, harmadik, negyedik, és ide a sarok részbe egy dupla. Most már egész szépen kezd alakulni, egész szépen formálódik és ötszögesedik. 1, 2, 3, 4, és egy dupla. Jó, megint jön 1. Jaj. 1, 2, 3, 4, és egy dupla megint. Jó, és még egy. 1, 2, 3, 4, és egy dupla. És megint 1, 2, 3, 4, és egy dupla. Oké. Ide értem a sor végére. Ez volt az 1, 2, 3, 4, 5, 6. körünk, és itt 30 darab rövid pálcával kell, hogy befejezzük, és most pedig jön az utolsó kör, a 7. 5 darab rövid pálcával fogunk kezdeni. Az elsőnél rögtön áthúzom a jelölőt. 1, 2, 3, 4, 5, minden 5. után egy dupla. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, megint egy dupla, és megint 1, 2, 3, 4, 5, megint egy dupla,
és megint még kétszer, 2, 3, 4, 5, egy dupla, és végül egy utolsó, szóval egy dupla ide, és végül egy utolsó, 5-ös, 1, 2, 3, 4, 5, és egy legutolsó dupla ide a sarokba, a jelölő mellé. És végül a jelölőben fogjuk egy kúszószemmel lezárni. Ide ahol a jelölő van, látjátok itt? Ide belejövök, majd áthúzom, és teszek még egy utolsó hurkot, amit belemelek. Ezután ezt elvágom, és ezzel készen is vagyok. Ebből a formából, ebből az ötszögből ezt a kettőt itt majd össze lehet kötni, és ezzel lényegében el is dolgoztuk. Szóval ebből a formából, ami itt van, ebből összesen 12 darabot kell készíteni. Ez az ötszöges formából. És most készítsük el a hatszögünket, aminek lényegében teljesen ugyanez lesz a menete. Annyi különbséggel, hogy 6 rövid pálcát teszünk egy négyzetbe, vagyis egy varázsgyűrűben, és másik színnel fogjuk horgolni. Ezt itt csak én csináltam ezzel a két színnel, ha ti bármilyen más színnel szeretnétek, teljesen jó, igazából nektek kell eldönteni, az alap labda szín az fekete-fehér, de én direkt nem akartam fekete-fehéret, mert az olyan snasz, és mivel ez a labda kicsit különleges a fejek miatt, ezért csináltam ezzel a két színnel. Szóval varázsgyűrűben készítek 6 rövid pálcát, 1, 2, 3, 4, 5, 6, majd a 6. után összehúzom az elejét a hátuljával, és összekapcsolom az elejét a hátuljával egy kúszószemmel, nem kúszószemmel, bocsánat, egy rövid pálcával. Szóval így. Oké? És ezután, hogy itt vagyunk most, ezután egyszerűen kétszer belemegyek, mindegyikbe duplázunk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jó, miután meg vagyunk a 12-vel, ez a második sorunk, ezután jön megint a jelölőt, beteszem az elsőbe. Egy rövid pálca, egy duplával kezdünk, minden szembe, ezt 6-szor fogjuk megismételni. Összesen 18 darab rövid pálcánk lesz. Egy rövid pálca, egy dupla, egy rövid pálca, egy dupla, egy szimpla, és egy dupla. Elkészültem a sorral, ez volt a harmadik sor, 18 darab rövid pálcánk van. Most jöjjön a negyedik sor, 2 rövid pálcával. Kezdünk, és egy dupla. Egy, 2 rövid pálca, és egy dupla. Megint. 1, 2 rövid pálca, és egy dupla. És így megyünk addig, amíg a végéhez nem érünk a sornak. A végéhez értem a sornak. Ez volt az 1, 2, 3, 4. sor, és most jöjjön az 5. sorunk úgy szintén. Első szembe, rövid pálca, áthúzom a jelölőt. Mindig 6 szemmel bővül, szóval 6, 12, 18, 24, és ebben a sorban pedig 30 rövid pálcánk lesz a sor végén. Szóval megyünk arrébb. 3 rövid pálcát, és a 4. dupla.
így, majd megint 3 rövid pálca, és a negyedikbe dupla, úgy szintén. És ezt így folytatjuk a sor végéig. Végéhez értem a sornak, és most jöjjön a 2, 4, 5, 6. sor. A 6. sorban 36 darab rövid pálcánk lesz. Itt haladunk előre felé, megint. 4 darab rövid pálcát, ugye az elsőn megint áthúzom a jelölőt. Ezután haladunk 4 darabot, majd szaporítunk. 1, 2, 3, 4, és dupla. Aztán megint 1, 2, 3, 4, és dupla. Így haladunk a sor végéig. Amíg ide nem érünk, összesen 36 darab rövid pálcánk lesz. Jó, és most jön az utolsó körünk, itt pedig 5 darab rövid pálcát fogunk előre menni, és szaporítás ugyanúgy, ahogy az előzőnél. Az elsőbe teszünk egy jelölőt, majd innentől megyünk még arrébb. Ez az 1, 2, 3, 4, 5, 6, és most jön a 7. sor. 2, 3, 4, 5, és egy dupla. A végére 1, 2, megint 5 rövid pálca, 1, 2, 3, 4, 5, és egy dupla megint. És ez lesz az utolsó sorunk, ezzel ha végére érünk, utána ebből összesen 20 darabot kell készítenünk. Teljesen a végéig ugyanígy kell folytatni. Végére értem a sornak, és most itt összekapcsolom az elejét a hátuljával, vagyis hát nem összekapcsolom, hanem ide, ahol van a jelölő, abba teszek egy húszószemet. Majd teszek rá még egy szemet, és ebből készítek sokat, amit ugye azért tartott ilyen sokáig ennek a videónak az előkészülete, mert hogy ezeket én már megcsináltam. És most megmutatom, hogy hogyan kell ezeket összeilleszteni. Első körben van a középrész. Ide középre beteszünk egy 5-öst. Az 5-ösnek, majd ezeket mindet el kell dolgozgatni egyesével. Az 5-ösnek ugye 5 oldala van. 2, 3, 4, 5. Ezután jönni fog még a kékből 1, 2, 3, 4 és 5. Így. És miután, ha ez megvan, hogy ezeket már így összevartuk, utána jönni fog még a világos kékből is 5 darab. 1, 2, 3, 4, 5. Ezeket így össze kell varni, és hogyha ezzel meg vagyunk, akkor utána jövök vissza. Szóval ez sikerült összevarnom, még ugye a másik fele nekem nincs kész, úgyhogy megmutatom, hogy hogyan illesztem össze. Az éleket szembe rakom egymással, így, ezt és ezt egymással szembe. És ott, ahol a pontok érintkeznek, itt és itt kell összevarni. Ezután ezt kihajtom. Jön a következő, ezt pedig itt varrom össze. És ezután ugye látható, hogy itt ez a két él is összeérintkezik, szóval ezt a kettőt is össze kell varnom. Megyek a következőre. Úgy szintén megint a két él összeér. Miután ezek az összeillesztések mindenhol megvannak, ezeket így nézzétek le, hogy hogy is van, itt még ezt nem vartam össze, majd ezt még itt összevarom, utána még jön a kiegészítés. Szóval, hogyha az alapot felvartuk, utána így kell még a plusz részeket oda illeszteni hozzá. Ezt jól nézzétek meg, de mindjárt mutatok róla még egy képet. Ezt légy szíves, jól nézzétek meg, mert így van a labdának az alapja, amit láthatók a pontokon, hogy melyik majd melyikkel fog összepárosodni.
és ez a kék, ez ide fog jönni, ez lesz a hátoldala, vagyis a túloldala. Most én ezeket mind-mind itt összevarrom, és utána visszajövök, hogy hogy néz ki. Összevartam ezeket, amiket az előbb mutattam, itt láthatjátok, itt van a középpont, és most elkezdjük a széleket itt, ezeket a pontokat is össze fogom varrogatni, és utána pedig ezeket is hozzá fogom varni, és a legvégén jövök vissza akkor, amikor csak a tömés lesz. Elkészültem az összevarrással, szerintem már most is nagyon tuti jól néz ki így, de az igazi akkor lesz majd, amikor ki lesz díszítve. Most annyit fogok tenni, hogy megtömöm, teljesen, keményre megtömöm, és utána pedig ezt az utolsó részt is itt bevarrom. Annyit fogunk még tenni, hogy a tűbe ugyanezt a kéket belerakjuk, és ide mindegyikbe húzni fogunk egy darab csigot, de ezt majd megmutatom. Most megtömöm, összevarrom azt a felső részt, az összevarrást, azt rejtett töltéssel kell összevarni. Eleinte még tudjátok így csinálni, ezt a részt például itt együtt varni, aztán fordítani rajta egyet, ezt itt együtt varni, és akkor így ráfordul, és akkor csak 2 luk marad a legvégén. Ezt megcsinálom, és utána jövök vissza. Sikeresen összevartam a labdát, mint látható, minden oldalról jó keményen megtömtem. Azért annyira nem kell túl keményen, mert akár lehet ezt egy párnának is használni, de akár ilyen házi focilabdának is, ami ugye nem annyira durván kemény. És most elkezdem ezeket a részeket, megmutatom, így kivarni. Ettől lesz olyan igazi, ilyen szép varrása. Szóval belemegyek egy ponton, igazából mindegy, hogy hol, tettem egy csomót a fonálnak a végére, és most pedig itt egy ponton belemegyek. Azért megyek itt bele, hogy végigvezessem, hogy a csomó eltűnjön. Így, és most ezt egy erős mozdulattal, megpróbáltam belehúzni. Most ott van bent a csomó, így ezzel tudok már rögtön dolgozni. Ide visszajövök, úgy szintén, és teszek egy ilyen féloldalas mozdulatot, amivel ide húzom ezt, és utána vissza. És ezzel lesz egy ilyen dupla varrásszerűsége. Ezután bemegyek ide, és ebből a pontból átjövök erre a pontra. Így. És most megint ezt a 2 pontot kötöm össze. Úgy szintén ide teszek egy ilyen féloldalast, mint hogyha össze akarnám varni az elejét a hátuljával, de mégse. Így, és utána ugyanúgy visszajövök ide, ebbe a pontba. Majd megint tovább megyek a következő részhez. Így. Oké, most megint jön ez a pont. Így. És innen visszajövök erre a részre. Próbáljunk meg teljesen ugyanabban a pontban visszakerülni, hogy lehessen kötni az elejét a hátuljával. És most visszajövök ugye ebbe a részbe. Oké, és most megint ide lentre. Így. És innen pedig föl megint. És lényegében ezzel elkészült az első olyan körünk, ami erre vonatkozik, mindjárt, csak ugye itt még van egy ilyen utolsó rész, és innen pedig visszaértünk ide. Na, és innen úgy megyünk tovább, hogyha még maradt a fonálból, akkor maradjon a fonálon. Ebből a pontból lejövünk ide. Ezt úgy fogjuk megtenni, hogy ide beletűzök, és innen lejövök ide erre a pontra. Ide. És ezt pedig úgy,
hogy innen ugye most akkor átjutottam a következő körhöz. És innentől pedig ezt folytatom, és így megyek végig az egészen, amíg az utolsó végéhez nem érek. Ezzel végeztem, akkor utána jövök vissza, és megmutatom, hogy hogyan díszítettem. Elkészült végül a labda, összevartam, és ezeket a csíkokat mindenhol befejeztem végül is, meg eldolgoztam az összes kilógó részt, és végül rajzoltam nekik arcokat. Ezt igazából mindenki maga döntse el, hogy szeretne rá, vagy nem szeretne rá, meg a színt is teljesen mindegy, hogy miért készítetek, nem is muszáj kétszínűvel, lehet úgy is, hogy belül világosabb, az összes szín pedig mondjuk szivárvány színű. Ez egy nagyon jó készségfejlesztő tárgy lehet a gyerekeknek, akár színjátszás szerint is, hogy megtanulják a színeket, akár a testmozgás szerint, a kézfejlesztése szerint. Szóval nagyon-nagyon sok mindenre használható egy ilyen kis labda, akár fiúknak, akár lányoknak is lehet. Ugye ez teljesen mindegy, hogy milyen színben készítjük el, ahhoz viszonyítva lehet ajándékként is. Még karácsonyig simán elkészülhet, addig még van 6 nap, de azt biztosan mondom, hogy arra készüljetek fel, hogy azért ez egy elég melós munka. Köszönöm szépen, hogy velem voltatok, remélem, hogy tetszett a videó, ha úgy gondolod, hogy igen, akkor kérlek nyomj egy lájkot, és hogyha szeretnél még hasonló tartalmakat látni, rengeteg mindenféle anyag van már fent az oldalamon, hogyha a videók fülre kattintotok és görgettek lefelé, ott megtaláljátok az eddig elkészült videóimat, volt benne nagyon sok hasznos dolog horgolással kapcsolatban, ez mind-mind horgolás, de azért lehet, hogy fellelhető benne egy-két pólófestés például, meg nem is tudom még mi volt, meg még jönni is fog, gyöngyfestés, meg ilyenek, vagy gyöngyfűzés, meg ilyen mindenféle dolgok. Szóval, hogyha szeretnél ilyen tartalmakat, akkor kérlek kövess be, oszd meg, hogy máshoz is eljusson, és ha van kedved, akkor hagyj egy kommentet. Köszönöm szépen, sziasztok!